Sziasztok! A mai videóban szeretném veletek megosztani, hogyan indítom el a szezon kezdetén a Carborobot automata szénkazánt. Eredetileg kis fadarabokból kellene benne tüzet rakni, de mivel ez elég pepecselős, elterjedt módszer a gázolajos rongy égetése is. Ami viszont nem egy felhasználóbarát módszer, ezért én újabban egy egyszerű kézi gázlámpával oldom meg ezt a szituációt. Lekapcsolt szellőző ventilátorral és lekapcsolt rostély mozgatás mellett a begyújtó nyíláson keresztül a gázlánggal fogom a szenet izzításba hozni. A gázlámpát nem tudom teljesen be, mert akkor nem tud oxigén bejutni és a gázlángot fenntartani. Szintén fontos, hogy a kazán ventilátora sem jár, mert az egyből kioltja a gázlángot. Ez egy körülbelül 2-3 perces folyamat, így addig röviden ismertetem ennek a kazánnak a működését, hát ha érdekel valakit ez is. Legelőször is érdemes tudni, hogy magyar találmány a Carborobot. Nevesült Bíró Ernő fejlesztette ki az 1980-as évek elején az olajválság alternatívájaként. A videón szereplő példányt téten gyártották, illetve a napjainkban is beszerezhető modernizált változata. A szén a rostély feletti tárolóban foglal helyet, amit neveznek puttonynak is. Megemlítendő, hogy kifejezetten daraszén szükséges a megfelelő működéshez. A tartályból a szén gravitációs úton a rostélyra kerül, ahol az égés történik. A rostély egy dob lényegében, melyet rudazaton és csigahajtóművön keresztül egy villanymotor forgat kifejezetten lassan. Amikor felfűtésre van szükség, beindul a rostélymozgatás és egy szellőző ventilátor levegőt szív be a nyílásokon keresztül, ezzel felszítva a rostélyon parázsló szenet. A lassú forgás következtében a lehulló friss szénnek van ideje átizzani, így külső behatás nélkül is tud indulni a kazán. Jó állapotú rendszer esetén egy fűtési szezonban egyszer kell begyújtani egyébként. Az elégett szénhamu a rostély alatti hamuládába hullik le. Itt most van egy acélláda építve a kazán alá, de sok helyen egy bebetonozott aknába kerül ez a hamu. Ahogy eltelt a 2-3 perc izzítási idő, látható is, hogy a szén szépen felizzott. Először a ventilátort indítom csak el, hogy a rostély körül lévő többi szenet is át tudja izzítani. Látható majd az apró nyíláson, ahogy szép lassan felépül a teljes tűz. Gyakori az első indításnál a sűrű füstképződés, de ez egy 4-5 perc után megszűnik, amint minden megfelelően átmelegszik. További 2-3 percet hagyjuk a teljes felületi égést, majd aktiválom a rostélymozgatást is. Így megindul a tüzelőanyag utánpótlása, és a kazán már önállóan üzemel innentől. A felfűtést a videó végén majd látható termosztát vezérli, melyen a kívánt előre menő vízhőfok állítható be. Ha a vízhőfok leesik, beindul a felfűtést, majd a célhőfokon leáll a ventilátor és a rostélyforgatás is. Található a kazánon még egy biztonsági termosztát is, ami ha jól emlékszem 90 fokra van állítva, elkerülendő a víz felforrását és komolyabb baleset bekövetkeztét. Remélem érdekesnek találtátok a videót, ha vannak ötleteitek, észrevételeitek, vagy ti máshogy indítjátok ezeket a kazánokat, osszátok meg velünk a komment szekcióban, én pedig köszönöm a figyelmet.